Az első fél időben nagyon megnehezítette a dolgunkat a Sorokság, kellemetlen volt az a játékstílus, amivel pályára léptek, és nem is ízlett a csapatnak, ez az igazság. Aztán fél időben megbeszéltünk pár dolgot, rendeztük a sorokat. Az örömteli, hogy az elején sikerült ugye gólt szereznünk, ráadásul ugye a Bence, aki csereként lépett pályára, de ezt meg mindig hangsúlyozom, hogy ezért vagyunk csapat, mert nincs olyan, hogy egyedül valaki megnyer egy mérkőzést, hanem ugye 11 ember lehet egyszer a pályán, és a cserejátékosok rendkívül fontos, hogy milyen teljesítményt tudnak hozzátenni, úgyhogy ez külön öröm számomra, hogy azok, akik ma játéklehetőséget kaptak, nagyon jól szálltak be a meccsbe, és ugye ez kellett ahhoz, hogy meg is nyugodjunk, és utána már úgy érzem, hogy a srácok nagy önbizalommal játszottak, és tényleg nagyon örülünk ennek a győzelemnek, és az, hogy most átvettük az első helyet, ezek mindig plusz örömök. Egy kicsit talán nyomást tudtunk helyezni a Honvédra, de igazából az a fontos, hogy mi, ha megnyerjük a mérkőzéseinket, akkor nekünk nem kell senkit sem nézni, meg nem kell semmit számolgatni, és tényleg ezen az úton szeretnénk tovább haladni.